Sziasztok! Csak sikerül még besúvasztanom egy részt, immáron a 7. részt. Mint a gonoszok. Így új év előtt. Hát igen. Azért örülök, hogy már elő tudok állni a 7. részsel is, vagy hogy hát ilyen sok mindenről tudok beszélni, meg azért intéznek hozzám az emberek kérdést, hogy legyen ebből 7. rész is, és Katica írta, hogy reméli 2024-ben folytatódik a Memória Mámor. Azt én is nagyon remélem, mert én élvezem ezeket a videókat elkészíteni, és nekem az csak öröm, hogyha mások is élvezik azt, amit én csinálok, meghallgatni ezeket a videókat. Amúgy le vagyok fagyva, de csak most van időm ezt a videót megcsinálni. Utána már sajnos nem lesz, és mindenféleképpen akartam még egyet, mert meg is ígértem, meg egyébként is szerettem volna. Úgyhogy itt vagyok. Kaptam egy csomó kérdést, tök jó. Nem biztos, hogy bele fog férni mindegyik, de elkezdem valahol. Mondjuk az elején, az jó lesz. Szóval kaptam egy kérdést Katicától, hogy van ez a sorozatoknál, hogy megunja-e az ember, ki tud-e szállni belőle, vagy kiszáll le belőle. Tehát így alapjáraton véve kérdezett pár dolgot így a sorozatokról, bár nem tudott olyan sorozatot mondani, amiben ő engem hallott, vagy lehet, hogy csak nem figyelte. Nem fáj, vagy ilyesmi, nem fáj! Csak viccelek nyilván, de hogy hát a mostani sorozatokban nyilván nem vagyok, sajnos, de hát nyilván ez az én választásom volt annól, vagy hát az én döntésem, de azért majd remélem egyszer megváltozik, vagy eljutunk odáig is, hogy nem tudom, távról innen, franc tudja, vagy majd ha esetleg visszamegyek, akkor egyébként nagyon cukink, mert egy csomó rendező mondta, hogy visszamegyek, akkor nekem lesz munkám, meg van helyem, tehát várnak vissza, amiért nagyon hálás vagyok, és még ez is előfordulhat. Sosem tudhatom, hogy mit hoz a jövő. Úgyhogy ezért, hogy ez így nyitva van nekem ez a lehetőség, ezt nagyon köszönöm. De hogy régen, gyerekkoromban tök sok sorozatban voltam, és az egyik legkedvesebb emlékem, ahol gyakorlatilag így félig meddig fel is nőttem, mert az nagyon sokáig tartott az a sorozat, tehát gyerekként kezdtem és tinédzserként fejeztük be, az a 7. Mennyország, amiben Rutinak voltam a hangja, és Hirtél Ildikó volt a szinkronrendezője ennek a sorozatnak, és hát az egyik legkedvesebb sorozat, amit valaha csináltam, olyan gyönyörű emlékeim vannak ezzel kapcsolatban, olyan szeretettel gondolok vissza rá, hát azt imádtam. És mivel ugye Csernák János volt az apukám, Kocsis Marian az anyukám, akkor első körben ugye Jelinek Márk volt, Mánya Zsófi, Molnár Ilona, a Tüncsi, a testvéreim, biztos, hogy ki fogok hagyni valakit, nem csak ennyien voltunk. Cető Roland, várjál, hogy is volt? Igen, de lehet, hogy ő, amikor később, ugye, mert ugye volt 2 váltás benne. Ja, igen, mert ugye eredetileg Tamás Riki volt Lucy hangja, és aztán változtatták meg Mánya Zsófira. És azt hiszem, igen, Jelinek Márk volt Simon, és aztán később lett Cető Roland. Úgyhogy ja, jól mondtam. Na mindegy, az a lényeg, hogy jól mondom, és hogy testvéreként csináltuk végig ezt az egészet, meg családként csináltuk végig ezt az egész sorozatot. Úgy értve, hogy amikor forgattuk a részeket, akkor az egy ilyen reggeltől estig történet volt, heti 2 napban, és akkor azt úgy vettük fel, hogy mindenki jelen volt. Tehát csak ritka volt az, amikor mondjuk a szülők kezdtek egy kicsit hamarabb, a gyerekek csatlakoztak, de hogy nagy javarészben tényleg együtt vettük fel, és egy családként éltük meg a sorozatot, és eszem ágában sem volt kiszállni belőle, tehát nekem meg sem fordult a fejemben. Igazából egyik sorozatnál sem fordulna meg a fejemben, hogy megunom és kiszállok, mert ilyet nem tesz az ember. 1. 2. Aki szereti ezt csinálni, már pedig a színészek többsége szereti ezt csinálni, az sem fog kiszállni belőle.
és igazából nem is hagynád cserben se a társaidat, se a rendezőket, se a nézőket, se a gyártásvezetőket, hogy te csak úgy fogod magad, és minden indok nélkül, minden nyomós indok nélkül te kiszállsz. Azt hiszem, hogy annó a csere is, amikor történt a sorozat felénél a két testvéremnél, akkor is ott csak az volt az indok, hogy megnőttek, és így már jobban passzoltak ezek a hangok a szereplőkhöz. Szóval erről beszélek, hogyha nem téged cserélnek le valamilyen nyomós indokkal, mert már nem passzolsz a karakterhez, vagy nem tudom, akkor ilyen nincsen. Nem szállsz ki sorozatból, és a színészek többsége nem is akarna kiszállni, mert hát eleve örülünk, hogy van egy biztos pont az életünkben, tehát tudjuk, hogy na most ez a sorozat van, nagyjából tudjuk, hogy ez meddig fog tartani, és mindig szoktunk is ezzel, vagy hát szoktak a színészek, vagy szoktunk is ezzel viccelődni, vagyis, hogy azért vagy ilyen boldog, mert megkaptál egy szerepet egy spanyol szappanoperában, mi? Mert hogy tudod, hogy a spanyol szappanopera az legalább 3500 rész alsó hangon, és tudod, hogy legalább van egy biztos bevételi forrásod. Úgyhogy a sorozatokat, Katica, imádjuk. Egyetlen egy bánatom volt, hogy sajnos, amikor ugye én eljöttem 18 éves koromban, ugye Angliába, akkor hát ugye javarészt egy picit sértett voltam, vagyis csalódott, szomorú, mert ugye én azért hoztam meg ezt a döntést, mert eleve megismerkedtem a mostani férjemmel, ugye ő neki volt ez a vágyálma, hogy ki szeretne költözni Angliába, én meg hát ugye szerelmes is voltam is, vagyok is. Csak nem az a lényeg, hanem hogy ugye én azért is hoztam meg ezt a döntést, mert a 18 éves koromban, abban az évben, nekem, meg az előtte való évben is már nagyon megcsappantak a munkáim. Iszonyatosan. Tehát nem azt mondom, hogy az ember mindig főszerepet kell, hogy kapjon, de amikor kezd egyre több üres nap lenni a naptáradban, és nem csak, hogy főszerepet nem kapsz, már így híre hangba se, hanem szerepet sem kapsz, és ott látod magad, hogy van a hónapban kettő darab munkád a hónapban, és ebből a munka az, hogy újra tömegezel, amivel szintén nem lett volna semmi probléma, hiszen azt is attól függetlenül, hogy eltelt x év, mondjuk eltelt 10 év, még úgy is volt olyan, hogy a többiekkel, mint amit meséltem az egyik videóban is, hogy bizony tömegezünk, mert csináljuk, mert vicces, mert tök jó, meg örülök, hogy van munka. De azt vettem észre, hogy újra ott állok a tömegsorban a kicsikkel, hogy tudjátok, mindig jön egy új. Tehát újra jönnek az új 6-7-8 éves gyerekek, és akkor ugye ugyanazon a mennek keresztül, mint amin én keresztül mentem az elején, hogy ugye bizony tömegezel egy csomó ideig, hogy tapasztalatot szerezzél, megismerjenek, szinkronizálj, ott legyél, lássanak, tanulj. És ugye úgy tehát én ott álltam 16-17 éves koromban, hogy csak ilyen munkáim vannak, és ott állok a kicsikkel, és így nem tudtam hova tenni, hogy ezt is szívesen csinálom, csak hogy mi történt azzal, hogy voltak munkáim, rendes munkáim. Ez is rendes volt, most nem tudok jól megfogalmazni ezt az egészet. Aki tudja, hogy mire gondolok, remélem mindenki érti, hogy mire gondolok. Rosszul esett, hogy már nem kapok semmit gyakorlatilag, és nem értettem. És a mai hát jó, azóta így kezdett megfogalmazódni, meg sokan bíztattak, hogy nem a tehetségemmel volt a probléma, mert ugye ennek az oldalnak, a szinkron oldalnak, a szinkronizálásnak, ennek az egész művészetnek, ennek az egész színésznő történetnek van egy árnyoldala is, amiről nem sokat beszélünk, néha ott keringám a médiában, meg azért az emberek többsége tudja, de azért egy nehéz dolog ez. És nem csak azért, mert csinálni nehéz, hanem mert toppon kell lenni, és úgy kell toppon lenni, hogy ott kell lenni a rendezők fejében, és van egy olyan oldala is neki, hogyha sikeres akarsz lenni, vagy azt akarod, hogy sokat hívjanak, akkor bizony nem biztos, hogy mindig csak arra támaszkodhatsz, hogy milyen természetes
ez hülyén fog kijönni, szóval, hogy milyen tehetséges vagy a mikrofon előtt, de hogy semmi hátsó gondolat nincs, félre ne értsétek, mert ez most hülye hangzik. Szó szerint arról gondolok, hogy amikor dolgozol, hogy mennyire vagy tehetséges a szinkronban, hanem kell bondolni, tehát hogy kell beszélgetni az emberekkel, kell kedvesnek lenni, kell aranyosnak lenni, de úgyhogy azért ne vigy túlzásba, mert akkor meg az emberek elkezdenek a hátad mögött beszélni, hogy vajon te miért vittél egy tálca süteményt a gyártásvezetőknek, és higgyétek el, hogy ez ilyen kegyetlen szakma. Hogy eleinte volt ilyen, amikor még gyerek voltam, hogy karácsonykor anya szeret ugye sütni, meg főzni, és volt olyan, hogy vittünk, mert miért nem, mert szeretetünnepe, mert szeretjük a gyártásvezetőket például, vagy rendezőket, mert szeretjük, mert kialakul egy barátság, és tök jól elbeszélgetsz velük, és hát ha egy csomó napodat ott töltöd, akkor kialakulnak ilyen dolgok, hogy barátok lesznek valakivel, de lehet, hogy más színész kolléga nem nézi ezt jó szemmel, és elkezd terjeszteni róla dolgokat, hogy de biztos azért viszed azt a tálca süteményt, mert hogy szerepet szeretnél, és van ilyen, és van, aki azért viszi. Én nem azért vittem, de utána, amikor ez így kiderült számunkra, akkor utána be is fejeztük ezt az egész dolgot, mert én nem akartam, hogy ezzel engem bárki meggyanúsítson, vagy ilyenek, szóval, hogy ez olyan, mint a sakkjátszma, hogy vigyázni kell, hogy mit csinálsz. Mert lehet, hogy tök önzetlen, amit csinálsz, de azért elkezdenek rólad beszélni, és akkor elindul egy lavina, és akkor neked annyi. És lehet, hogy én túl sok ilyen lavinába kerültem bele, amire nem is figyeltem, mert nem ez, tehát én tényleg úgy voltam, hogy hívjanak azért, mert tehetséges vagyok. De én nem szeretnék semmit ezért tenni, én nem szeretnék ezért nem szeretnék rendezőkkel barátkozni. Én azért barátkozom, én azért beszélgettem, én azért szeretem mai napig Horgyák Misit, Nándori Pistit, Vági Tibit, Derzsi Csillát, most egy csomó mindenkit ki fogok hagyni. De majd folytatom ezt a listát, de most ők jutottak így a top listáról a fejembe, hogy nagyon szerettem velük dolgozni. Makai István, Makai Pisti, Maki, ugye, hogy így becézni mindenki őt. És én imádtam velük dolgozni, és hát ez a lényege, hogy valószínűleg nem biztos, hogy én megtettem mindent azért, hogy benne maradjak a körben, vagy lehet, hogy voltak olyan beszélgetéseim, vagy ez egy ördögi kör, hogy nem tudod, hogy mi a jó. És ezek szerint nem volt elég a tehetségem, ugye, és ezért csappantak meg a munkáim. De egyébként volt olyan stúdió, képzeljétek el, hogy egy csomó ideig nem hívtak, tudtuk a létezését, tudtuk, hogy van, ez még gyerekkoromban volt, és nem hívtak egy csomó ideig, majd egyszer csak hívtak, de hát kiderült, hogy azért, mert hogy kaptak egy iskolás filmet, és hát kifutottak ugye a lehetőségekből, azért kellett hívni, majd kiderült, hogy mikor beszélgettünk az ottani gyártásvezetővel, hogy konkrétan ő volt az egyetlen, és iszonyatosan hálás vagyok az őszinteségéért, mert ő volt az, aki a szemünkbe mondta, hogy ő azért nem hívott minket, mert XY azt mondta, hogy velem nem lehet együtt dolgozni, mert borzasztó a természetem. Ez lehet, hogy így van. De akkor még gyerekkoromban nem volt így. Gyerekkoromban még azért annyira elviselhetetlen talán csak nem voltam. Na mindegy, szóval iszonyatosan szabadkozok, mert látja, hogy ez nem így van, hogy ez csak egy borzasztó pletyka volt. Úgyhogy és utána dolgoztunk egy csomót együtt, és ezt nagyon értékeltem, hogy ezt elmondta a szemünkbe. Én ennek vagyok a híve, hogy nem érdekel, ha rossz is, vagy fájni fog, csak mondjad, mert akkor azzal tudok mit kezdeni. De ha a hátam mögött mondod, azzal nem tudok mit kezdeni. Jól elkanyarodtam a témától, szóval igazából csak arra akartam kitérni, hogy kiestem a Pixisből valamiért, valamit rosszul csináltam. Nem hiszem, nagyon sokan megnyugtattak, hogy nem a tehetséggel volt a baj. Ennek nagyon hálás vagyok, és nem is szeretnék illetőket mondani. Mindenki tudja, hogy kiről van szó, aki esetleg ezt a videót nézi, nekik köszönöm. Nagyon sajnálom, hogy így alakult. Most már sokkal okosabb vagyok. Azért 18 évesen úgy, hogy én... Na mindegy, ez majd egy másik videóm, ezt most még nem akarom elmondani. Szóval, hogy kívülállóként nagyon nem volt ebbe tapasztalatunk, hogy ez hogy működik, vagy hogy kellene csinálni, vagy mit kellene csinálni másként. Most már van, most már lenne,
meg hát igazából lehet, hogy néha a nagy szám, ugye? Vagy hát a túlzott őszintesség, ez nem biztos, hogy működik ebben a szakmában. Most már diplomatikusabb lennék, az hódziher. De ez van, biztos így kellett, hogy így alakuljon, akkor nem ismertem volna meg egy csomó fantasztikus embert, nem dolgoznék így, ahogy dolgozom, és nem született volna meg a memória mámor. Na, amiért ezt a 6 perces kitérőt tettem, az az volt, hogy ugye akkor viszont én egy sorozatot bizony abba kellett, hogy hagyjak. Tehát az volt a kérdési Katicának, hogy valaki kiszáll egy sorozatból, vagy megunja. Na ugye nekem ez volt a Médium című sorozat. Az volt már az egyetlen sorozat, amiben benne maradtam, így 18 éves koromban. És hát abból ki kellett, hogy szálljak, mert november 24-ére megvolt a repjegy. Ezt én kb. Csak 2 hónappal előtte vettem meg. Akkor szóltunk 2 hónappal előtte mindenkinek, de nyilván az egy ilyen volumenű sorozatra nem elég, de hát nem is tudtam volna hamarabb intézkedni, mert kb. 2 hónappal azelőtt döntöttük el ezt az egészet, én szóltam azonnal. Ebből volt egy kis, hát nem utálkozás, de azért ott volt egy kis felháborodás, amit meg is értek, tök jogosan, de hát nem tudtam mit csinálni, ez egy olyan döntés volt, amit meg kellett hoznom. Sajnos anyagilag is egyébként, én nem álltam több lábon, nem játszottam színházban, nem mentem akkor még filmekbe, nem tudom miért nem, egyébként én vagyok a hülye, kellett volna, nem volt önbizalmam, valószínűleg erről van szó, hamarabb kellett volna fogszabályzót csináltatni, de akkor meg féltem, hogy lesz hatása arra, hogy hogyan beszélek, hogy nem tudok majd tisztán beszélni. Emlékszelünk már, Igeri, te jártál így, amikor a nyelvpiercinget megcsináltattad reggel, és utána bejöttél dolgozni, és Makival dolgoztunk együtt, és szana szétszívtuk a véredet, hogy majd egy mágnessel szétszivatjuk a véredet, hogy hozunk egy mágnest, igen, de egész jól nyomtad, de azért hallani lehetett, hogy volt ott egy kis pösszeség, csak azért, mert még fel volt dagadva a nyelved, és szétszívtuk a véredet, hogy ezt hogy tudtad kitalálni, hogy te majd tudsz dolgozni délután, de hát ugye rövid munka volt, egy 15 perces munka, úgyhogy megoldottad végül, de az nagyon vicces volt. Na mindegy. Szóval lehet, hogy sorozatos mellékvágányokon jutottam én el ide, és sajnos a Médiumot nem tudtam befejezni, azért, na ez volt az egyetlen, amikor én kiszálltam egy sorozatból úgy, hogy saját döntésem, és csak úgy hirtelen, paf, megszűnt ez a dolog. Aztán, de a sorozat az jó, szeretjük, minél hosszabb, annál jobb, mert ez egy biztos pont az életünkben. És kérdezted még, hogy a sírós jeleneteknél hogy van a dolog, hogy tényleg sírunk-e? Nem. Legtöbbségünk 90%-a nem. Az csak így hangzik, hogy elvesztettem a kiskutyámat, és nem tudom, hogy vissza fogom-e valaha is kapni. Mondjuk, hogyan is kaphatnám, ha egyszer meghalt. Hiszen akkor már nem jön vissza, ugye? De, na mindegy, szóval hogy valahogy így. De egyébként ezt túlzásba is lehet vinni. Tehát most nem sírtam, csak úgy csináltam a hangommal, mintha sírtam volna. Túlzásba is lehet ezt vinni, mert a mesékben nyilván, vagy ha valaki kamusír, vagy rájátszik, akkor te azt követed. Tehát akkor nyilván, mondjuk egy mesében túlzásba viszed a sírást. Az vicces. Imádom a meséket szinkronizálni, mert abban minden túlzás. Túlozhatsz, nem érted? És akkor abba vannak ilyenek is, hogy meg nem tudom, milyen hülyeségek. Most az utcán vagyok, úgyhogy nem néz senki hülyének. És akkor lehet vinnyogni is, hogy nem értem, hogy miért halt meg a kiskutyámat, ez akkora hülyeség. Na, most ez egy szomorú téma, nem tudom miért pont kiskutyát mondtam, egyébként imádom a kiskutyákat, a szívem szakad meg. De hogy nem sírunk. Képzeljétek el, hogy összesen a 10-valahány év alatt 2 színészt, egy színészt és egy színésznőt láttam valóban sírni, de nem fogok felfedni semmit ezzel kapcsolatban, nem szeretnék neveket mondani, mert ez egy annyira intim pillanat volt, hogy gyerek voltam, tehát lereagálni sem nagyon tudtam, inkább csak így hagytam, hogy megéljék azt a pillanatot. Az egyikre nem emlékszem, csak határozottan emlékszem, hogy tényleg kifolyt a könnye a színésznőnek. Lehet, hogy tényleg beleélte magát, lehet, hogy egy érzékeny pontot érintett. Elmúlt szerencsére 2 perc alatt.
A másik, azt tudom, hogy valami olyan film volt, hogy elvették az apukától a gyerekeket, és azért harcol, hogy visszakapja, és én tudom, hogy ki volt ez a színész, csak nem szeretném elmondani, de őt tudom, hogy ő ott nagyon sokat pityergett, de így pici voltam, tehát ott is ilyen 8 éves körül lettem, szóval nem tudtam, hogy mit kezdjek vele, inkább csak respectfully, tiszteletteljesen csak álltam, aztán vártam, hogy jöjjön a következő jelenet, meg talán annyit csináltam, hogy megsimogattam a hátát, a franc tudja. Próbáltam a lehető legtiszteletteljesebben hozzáállni ehhez a szituációhoz. Egyébként nagyon szép pillanat volt, biztos előhozott valami emléket, nem tudom, vagy tényleg ennyire jó színész, hogy így beleélte magát. Ez egy jó kérdés, de kettőször történt. Tehát legtöbbször, amikor sírunk, akkor még az is lehet, hogy ugye úgy kezdődik egy jelenet, amikor felvesztük, hogy ugye pitty, és akkor felgyullad a piros lámpa, és akkor elkezdődik a felvétel, és akkor onnastól kezdve minden van. Van, amikor volt olyan stúdió, ahol még a képernyőn volt ilyen visszaszámláló is, hogy 3, 2, 1, és az is lehet, hogy azelőtt a felvétel, a tekercs előtt még ott röhögtünk valamin. Lehet, hogy valaki viccet mesélt, és ahogy jött a jelenet, úgy halkulunk el, és váltunk át abba, ami éppen történik, és akkor az lehet a sírás is. Szóval nem, és nem is volt olyan alkalom szerencsére a szinkronban sem, amire emlékszem, hogy valakit annyira vigasztalni kellett volna, hogy szomorú volt a film, vagy ilyesmi. Ha tényleg szomorú volt a film, akkor beszéltünk róla egy-kettőt, hogy jaj, ez meg az, meg hogy ó, basszus, vagy hogy ilyen tényleg van, de úgy vigasztalni sosem kellett. Szóval nem, ha sírunk, akkor az csak egy játék a hangunkkal, vagy az arcunkkal. Hát így. És ugye ennyit kérdeztél, nem is tudom, lehet, hogy még volt egy harmadik, várjál, erősen gondolkoznom kell, közben amúgy is jön egy sziréna valahol, úgyhogy nem is biztos, hogy hallanátok, de hogy ez a sorozatos téma volt, hogy kell-e vigasztalni. Szerintem ennyi volt, szerintem most ennyit kérdeztél, de ha majd megnézem, akkor majd egy év múlva fogok neked még válaszolni a többi kérdésedre. Remélem, hogy tudtam ezzel is így segíteni, és Világnak volt még egy kérdése, még szerintem az beleférna, még ez is egy ilyen special hosszabb kérdés. Az volt a kérdése, hogy reklámoknál hogy működik ez a dolog, hogy van-e casting. Reklámoknál? Ez egy jó kérdés, voltam egy pár reklámban, de ott nem volt casting, én nem emlékszem, hogy lenne reklámban casting. Annyi, hogy akkor már tudják, hogy te ki vagy, hallottak már a tévében, tudják, hogy mire számíthatnak, és egyszerűen csak hívnak. És akkor úgy csinálod a dolgodat. De akkor nyilván ugye bemész, köszönsz mindenkinek. A reklámoknál hosszabb. Igaz, hogy 15 másodperc vagy 30 másodperc, de nagyon sok meló van benne. És egyébként tök sokáig el tud tartani az egész dolog. Van, hogy egy 15 perces, vagy 15 másodperces reklámért ott ülsz azért másfél órát. Mert hogy ott tekergetni kell, meg ott nem tudom, ott nagyon oda kell figyelni mindenre. Szóval nem castingolnak, de viszont ott ül a megrendelő, esetleg többségében ott van a megrendelő, és ő viszont nagyon szépen és pontosan utasítgat téged, hogy mit is szeretne, tehát hogy mit is vár el. Azt tudom, hogy a legdurvább reklám, amit megszenvedtem, az a béres csepp reklám volt annó, mert szerintem ott azért a 15 másodpercet pontosan 1 órát szenvedtem bent a műteremben, ugyanis én értettem, hogy mit szeretne a megrendelő, azt szerette volna, hogy ilyen kicsit, tehát ne ezen a túlzott színész képzett hangon beszéljek, tehát hogy szépen artikulálva, meg szépen mondva, hanem minthogyha tényleg egy gyerek mondaná, akinek semmi köze a színészethez. És én értettem, hogy mit szeretne, fejben megvolt, csak eltelt 1 óra, mire ezt meg tudtam valósítani. Eljutottunk oda, meg volt elégedve, csak sajnos hosszabb ideig tartott, mint ahogy én azt szerettem volna. Nyilván most az már jobban menne így, hogy tapasztalatom az több van. De amúgy Dr. Oetker reklámokat csináltam, azt nagyon szerettem, az tök jó volt. Minden évben tudtam, hogy jönni fog valami így karácsony előtt, Lux Ádámmal egyébként, ezt nagyon szerettem. Úgyhogy nem, reklámokhoz nincs casting, általában nincs.
Casting amúgy szokott lenni, az tök érdekesen zajlik, például sorozatokhoz van olyan, és akkor az úgy van, hogy bemész, és akkor tudod, hogy 3 vagy 4 színészt küldenek ki ugyanarra a szerepre, tehát 3-4 hangot küldenek ki arra a szerepre, és kapsz mondjuk 2 vagy 3 tekercset. Tehát annyit vesznek fel veled, elmondják, hogy miről szól a sorozat, elmondják, hogy mi a karaktered, mit várnak el, és akkor felveszitek ezt a 2-3 tekercset, elküldik akárhova, elküldik a megrendelőnek, ő meghallgatja és kiválasztja a megfelelő hangokat, illetve 2 esetben volt ez más, amire én emlékszem, legalábbis magammal kapcsolatban, ami vicces volt, mert várjatok, az a nagyon régen volt, ez a macis mese. Na majd kommentben megírom, hogy mi volt, az nem jut eszembe. Bocs. Valami medvés mese volt, és arra határozottan emlékszem, hogy mesterági casting volt a Szákányi Balázsnak a műtermében, még erre is emlékszem, nagyon durva. És az egy rendhagyó casting volt, ugyanis bementem, és képzeljétek el, hogy rengeteg iskolás gyerek volt ott. Rengeteg, szerintem 40-en biztos. És mondta Ági, amikor bementem, hogy megjöttél, oké. És felkészített, hogy azt mondta, hogy hát ő csak akar kiküldeni egy képzettebb hangot is, de hogy a megrendelő kifejezetten kérte, hogy utcagyerek, elnézést, most nem a rossz értelemben értem ezt a kifejezést, hanem hogy olyan gyereket szeretne a főszerepre, aki az utcáról esik be. Mert nem tudom, mert természetesebben hangzik, a franc tudja, és mondta Ági, hogy ne fűzzek sok reményt ahhoz, hogy én ezt meg fogom kapni, de hogy szeretne akkor is kiküldeni egyet, hogy lássák, hogy ez milyen, hogy tudjanak válogatni. Mondom, cuki vagy, oké, hát én azért megteszek mindent, meg is tettem mindent, nem is kaptam meg, igazából volt, de hogy ez egy ilyen vicces kis casting emlék. Illetve a másik az volt, amikor... melyiket akartam mondani? Ja, hát az egyik legkirályabb szerepem ever. Figyeljetek, milyen képmutató vagyok, legkirályabb szerepem ever, és nem emlékszem a nevére a szereplőmnek. Az úgy volt, hogy Vági Tibi hívott. És azt mondta, behívott előtte a műterembe, vagyis hát oda a rendezői oldalra is, mondta, hogy na most ide figyelj, ő nem fog nekem hazudni, nem az első választása voltam erre a szerepre, nem is a 2., nem is a 3. Szerintem azt mondja, hogy mert hogy ő meglátta ezt a szereplőt, és itt egy szőke, hosszú hajú, fél cica babáról van szó, és nyilván nem én voltam az első választása, mert én nem ilyen karaktereket szoktam szinkronizálni. Az ilyen szőke, hosszú hajú gondolatok, mint például az Agymanőkből, hogy hívják a szőkehajú színésznőt? Mi volt a neve? Úristen! Az év utolsó napján engedjétek el ezeket a tudatlanságokat, nekem nem jut eszembe, majd valaki beírja kommentbe. Szóval az Agymenőkből Penny! Na, olyan volt a karakter ebben is, és hát nem én vagyok az első, aki eszetekbe jut, hogy engem hívjanak egy ilyen szerepre. Hát neki se. És képzeljétek, hogy ez úgy volt, hogy a Disney csatornára készült a Jonas Brothers. Nem tudom, hogy ki emlékszik rá, vagy ki nem. Ez a bizony a Jonas Brothers című sorozat volt. Vagyis nem biztos, hogy az volt a címe, de hogy tudjátok, az a sorozat, amiben a Jonas Brothers szerepelt. És ugye a Disney csatornára készült, ergo a Disneynek küldték ki, vagy a Disney nagykövetének, mit tudom én már, de hogy ők neki küldték el a hangokat, és egyik sem tetszett nekik. És mondta Tibi, hogy végigpróbálta az összes repertoárt, akit szokott az ilyen szerepekre, és hát nagyon sajnálja, de hogy én vagyok az utolsó köbbe, akire gondol, hogy jó lesz, de szerinte én jó leszek. Mert hogyha eddig azt mondták, hogy rohadtul nem ilyen hangokat akarnak hozzá, akkor pontosan én leszek a megfelelő ember, és hogy ne haragudjak rá, miért is haragudnék? Hát basszus, te vagy a rendező, te tudod, hogy mi a legjobb. Most ebből sosem volt nekem probléma, bizony, hogy vannak olyan szerepek, amire bizonyos hangok nem illenek, és ez that's it, tehát, hogy ez így, ennyi. És ez így van, ennyi. Mert ezért jó a magyar szinkron, mert fantasztikusan tudnak rendezők
gyártásvezetők válogatni, megrendelők válogatni, azért az esetek nagy többségében nagyon jól tudnak válogatni. És ezért vagyunk mi az élen a Magyar Szinkronnal, mert tök jól tudunk válogatni, tök jól tudnak válogatni hangokat, és nagyon jók vagyunk benne. Mert hallottam már egy párfajta szinkront, de hallottam már a Bud Spencer filmeket konkrétan angol szinkronnal. Hát gyerekek, borzasztó volt, borzasztó, úgyhogy méltán híres a mi kis duónk, például azokra a szerepekre is. Na, a lényeg, hogy mondta, hogy akkor próbáljuk meg, hogy jó lesz ez. És igen, megkaptam. Igaza volt végül. Úgyhogy megkaptam és imádtam, mert abban a szerepben nagyon ki tudtam bontakozni, teljesedni, nagyon nekem való volt a végén. Úgyhogy egyik legjobb szerep ever. Úgyhogy azért nagyon hálás vagyok. Úgyhogy de igen, általában így mennek a castingok, de amúgy az tök izgalmas is szokott lenni, mert telefonon ugye hívnak, és már akkor tudod, mert mondják, hogy akkor ez egy casting lesz. És azok az izgalmas lehetőségek, meg az újdonság érzése, meg amikor bemész, és akkor még ott van benned a remény, hogy megkaphatod ezt a szerepet, mert hogyha valamire castingolnak, az azt jelenti, hogy nagy dolog lesz. Tehát az egy nagyobb dolog. Vagy egy nagyobb sorozat, vagy egy nagyobb film, de a castingos sorozatok, filmek azok mindig nagyon izgalmasak, úgyhogy az egyik kedvenc szavam egyébként a casting, mert ez tele van reménnyel. És a remény hal meg utoljára, a teknős meg csak a második. Vagy nem. Mindegy, az a vicc, tudjátok. És hát ennyit a castingokkal kapcsolatban, szerintem. Most nem is szaporítom a szót, mert meg kell néznem, Katica biztos, hogy még kérdezett valamit, amire nem emlékszem. Meg Virág is kérdezett, még arra emlékszem, csak már nem kezdtek bele, mert nem férnék bele. Úgyhogy nincs értelme kapkodni, azt majd hozom jövőre, egy év múlva. Ezt már elsütöttem, ezt a viccet ebben a videóban, úgyhogy sajnálom, hogy nem vagyok vicces. Én nagyon szeretném megköszönni mindenkinek, aki nézte ezt a 7 darab videót, és nagyon hálás vagyok érte. Örülök, hogy jó kedvet tudok hozni, meg egyáltalán, hogy ilyenekkel én tudok nektek kedveskedni. Ne felejtsétek el, hogy ha van kérdés, akkor nyugodtan írjatok privátban. Általában emlékezni is fogok a kérdésekre. És én mindenkinek nagyon boldog új évet szeretnék kívánni, főleg a Szinkronban vagyunk csoport minden tagjának, azoknak, akik felmerik tenni a kérdéseket, vagy felteszik a kérdéseket, megbíznak a válaszaimban. Úgyhogy én remélem, hogy a 2023-as év is boldog volt mindenkinek, de még annál is boldogabbat kívánok 2024-re, teljesüljenek az álmaitok, és én Pistinek már teljesítettem is egyet még így lezárásképpen, actually 2, mert remélem Pisti, Jobbágy István, figyelted, hogy lecseréltem a prüntjögést az előző részbe is, meg ebbe is lefogom. Nem ígérem, hogy nem jön vissza jövőre, de szívesen. Na, tényleg boldog új évet mindenkinek. Köszönöm, hogy néztetek.